Egy csomagom kaptam a névnapomra. Most fogom felbontani, úgyhogy figyeljetek és nézzetek meg, még én se tudom, mi van benne. Most szépen kibontom, és ha kibontom, utána lesz megnézik. És akkor most itt elfordítom, és leveszem ezt a szép szalagot. Tedd le! Így leszem ezt a szép szalagot. Ezzel van így a kirekötve. Felszedem, kioldom, és ha ki tudom. Kicsibálom, így mi, így. És akkor lehúzom, mint a gumit róla, a hajgumit, mert úgy látom, úgy van megcsinálom a hajgumira. Gyerek, kishánynak csinálták a csomagot, kis gyereknek, én meg már öreg asszony vagyok, de én is el tudok vele boldogulni. És akkor most itt tetszünk el, amire el van. Nincs egy olló. Egy olló. Uh-huh. Elene egy olló, húzzám egy olló. Ott van, siess a... Már el, itt így kell. Na, itt vannak a dolgok benne. Van itt egy Ilka csoki, le van ragasztózva, kell az olló. Olló, nem tudjuk. Itt kell Ilka csoki. Ide ragaszgatva, jól, ugye? Szegény gyerek is, hát ugye mondani. Én is alig tudom kibontani, hogy a gyerek. Így. Itt van egy ilyen mátis cukorka. Itt van benne egy ilyen mátis cukorka. Miért a csoki csak kicsit szétnyomódott már? Mátis. Másik Mirka csoki. Ide tesszük a csokiokat. Beszedjük rá, hogy nem kell. Ez a minden igaz. Szellux. Itt a Mirka csoki. Ezt kaptam. Ez teljes. Teljes. Jó sok ragasztós. Ez még ilyen kakaós valami. Szokás és sok is smart, kis édességcsomag. Igen. Ez itt. Nem mutatom. Névnap ajándék jó volt. Itt van ez, így két ilyen. Veil Cavafalini. Egy ilyen. Nem volt semmi. Nem volt semmi, ezt így megcsinálni. Minnyi azt is. Itt van egy Mártis csokoládé. Nagyon finom. Itt másik, itt ez egy csokoládés íz, ez meg azt hiszem vaníliás. Nagyon szeretik. Én is. Ilyen Mártis. Itt van egy Haribo. Itt egy Haribo. Álljon majd ezt. Levágjuk a papírokat róla, mert nem tudom, kellett ennyi cellulózát rátenni. Na hát ez tényleg.
Hát csalcok, ez ilyen ragasztós mindenhol. Vagy belagasztolt fák, hogy szegény gyerek, ez csak szittörnek is tavalóra, de nem kiszegni. Ez itt van egy ilyen oralauskek. Ezt így most rajta hagyom, mert elszokott. Ilyen haribós. Ez is ilyen macis, gumimacis. Ez egy ilyen oralós keksz. Figyelnök kipöki. Kicsit megszakad, de... Vartát ebben a ragasztóval. Itt van egy nagy Nutella. Nutella mutat, beragaszt, visszaszakad. Ott én nem vagyok, mert utána nem mutat. Ez is leszakadt. Van egy Nutella. Kicsi kiszerelés, ez a 200 g-os. Itt van egy ilyen mese. Mindent lássatok. Úristen, több a ragasztal vele, mint az egész ajándék. Na mutasd be. Itt van egy ilyen detkés mesés. Ez nagyon finom, egy kacsoki keksz. És akkor itt van a végén a tofifi. Nem hiszem, így be kellett az. Itt. Itt még itt fogja. Még fogja még ott. Itt van még ez. Ebben mi van? Ez egy semmi. Itt van egy tofifi, ez a, nem az újabb, nem a limitált kiadása. Mindjárt mutatjuk rá, mindegy is jó. Ez a hagyományos tofifi, ez. Igen. Szerintem mindenki szereti fogja ezt a csok. Itt van a kosár. Ez a kosár meló, volt. És a kosárban volt egy ilyen hungarocel. Ez az nem kell. Az alja részén. Na ezeket kaptuk, ezeket a csokikat. Egy névnap ajándék. Igen, a névnap volt. Ezzel az édességgel jóval leszünk. Látjátok. De volt annyi papír, ennyi ragasztó rajta, hogy borzasztó. És akkor minden látszik. Ezek a voltak benne. Nutella. Nutella, ez is például ráragasztotta, vagy... Na, akkor ezt... Ráragasztotta. Ne, reméljük, hogy tetszett ez a kis videó. Ha tetszett ez a kis videó, majd. Ha megint lesz kommentbe ilyen csomagunk, akkor majd jövünk, és akkor azt igen, is előtt kommentbe is iratjátok, hogy felbontjuk. Szevasztok! Négy napja van, és még tegnap volt. Tegnap volt, ma már. Na, szervusz. Vége van. Szevasztok, jók legyetek. Iratkozzatok fel a Viktor csatornáját.